Sziasztok! Nos, hogyha már van Binance kártyád, akkor gondolom szeretnéd is használni, viszont ahhoz elengedhetetlen, hogy tudd a PIN kódodat, és ezt gyorsan megnézzük, hogyan tudjuk megtekinteni néhány egyszerű lépésből. Ugye itt van egy ilyen floppy disk, egy floppy lemezszerű kis ikonka, amire, hogyha rámész, akkor feljön egy almenü, és itt lemész odáig, hogy Funding Wallet. Megvárjuk, még betölt. Kicsit lassú az internet, semmi gond. El is érkeztünk erre az oldalra, és itt van egy ilyen menüsor, és itt megtalálod azt, hogy kártya, card. Rákattintasz cardra, megvárjuk, még betölt, és itt, hogy megnézd a PIN kódodat, ugye itt van egy ilyen view PIN, rákattintasz, ha van egy get code, és innen el fogja küldeni az e-mail címedre a verification kódot, vagyis ezt a kódot, amit majd be kell írnod. Ugye ezt megnyitod, kimásolod a kódot, gyorsan kimásoljuk, úgy visszamegyünk ide beütjük, és kelleni fog a kártyádról az a bizonyos 3-jegyű szám, ami a hátulján megtalálható, az beütöd, az megvan, rákattint a submit, és már itt is van a PIN kód, ami körülbelül, illetve hát nem körülbelül, hanem 10 másodpercig látható, ezt gyorsan lejegyezzük, és már kész is vagyunk. Puff! 10 másodperc után eltűnik, és ennyi volt. Remélem tudtam segíteni, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!